Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mit gondolkodik, vagy mind gondolkodik, mit tervez veletek kapcsolatban, vagy úgy általában. Úgyhogy lássunk is hozzá. Tehát az első kérdés a szokásos, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi élethelyzetéről, mi van vele, mit gondolkodik, mi van vele. Úgy tűnik, az életének, a világának a középpontjában az áll, a szeretet, a szerelem megélése áll. De ezzel nincs kibékülve. Mert valószínűleg ő ezt így el akarja, vagy le akarja tagadni, meg akarja tagadni az magá benne lévő érzést. Olyan, minthogyha ezt így újra és újra előjönne mindig valamiféleképpen új ruhába öltözve, új módon megközelíteni őt a szerelem, ennek az érzése tulajdonképpen, de ő nem akar erről tudomást venni. Egész egyszerűen ő olyan, mintha valamikor ő korábban úgy döntött volna ésszel, fejben, hogy ő nem lesz többé szerelmes, hogy ő nem akarja ezt érezni, hogy ő nem akarja ennek a fájdalmát újra és újra megtapasztalni. Viszont ha neki az a dolga, hogy az érzéseit megtanulja kezelni, akkor ez teljesen fölösleges, hogy mit gondolunk mi az elménkkel, annak meg kell történnie, és olyan, minthogyha ő most ezt az életet, vagy ezt az élethelyzetet élni. Na és akkor itt most kérnek szépen a váratlan örömre. Bizony, mert itt lehetséges, hogy a múltban voltak neki olyan, vagy van olyan kapcsolata, ami hát nem túl jól végződött, vagy éppen már nagyon rosszul áll, vagy hát rosszul állt, és emiatt döntött ő így, illetve tett ott olyan ígéreteket, amit aztán nem tudott betartani, és akkor emiatt gondolta azt, hogy akkor ő inkább nem fogja ezt az érzést megengedni magának, nem fog többet így érzelemből kapcsolódni, mert abból csak baj van. És igen, ez tényleg így van, mert amikor érzelemből kapcsolódunk, amikor ezt a szeretetérzést, ezt a mély szerelmet megéljük, akkor bizony meg kell nyílnunk, akkor bizony föl kell tárulkoznunk magunknak is, meg a másiknak is, és hát ezt senki nem akarja. Senki. Ez mindenkiben ott van ez a természetes védelmi ösztön. Kiben milyen erős, az attól függ, hogy a gyermek korában megtanították el, vagy éppen ellenkezőleg eltiltották az érzésektől. Ezek okozhatnak belső gyermeksérülést, ezt azért lehet még korrigálni, tehát sőt, az lenne a cél, hogy mindenki korrigálja, de ő ezt így nem tudja, szerintem nem tud róla, de minden esetre most pontosan egy ilyen helyzettel küzd. Lássuk a bosszúságot. A bosszúságot. Ez egy olyan megtapasztalás, ami tulajdonképpen a belsejében ő szeretne. Tehát, hogy azért mondtam, hogy itt ő fejben döntött úgy, hogy ő nem akarja ezt megtapasztalni, de valójában pedig vágyik rá is, és a tudattalanja azzal tisztában van, hogy ez lenne neki a szerencse forrása, ez lenne neki a tökéletes, hogyha ő végre tudna kapcsolódni az érzéseihez, és végre megmerni élni azt, ami van. A teremtés például maga, a manifestációs folyamat is csak és kizárólag akkor működik, ha képesek vagyunk
úgy átadni magunkat az életnek, az áramlásnak, a flow-nak, ahogyan így divatosan mondják, hogy azért csinálunk valamit, mert az bennünk, belülről fakad, szívből, szeretetből jön. Ha valamit nem úgy csinálunk, akkor az olyan nehézkes, az olyan nem lesz jó. És nem csak, hogy az eredménye nem lesz jó, hanem még bennünket is rombol, és ezért lenne jó például az, hogy megtanuljuk azt, hogy hogyan lehet szeretni, hogyan lehet megengedni ezt, hogy szeressünk, és hogyan tudunk így megnyílni ennek a szeretetnek. Hát ő neki pillanatnyilag ez a legnagyobb problémája, ami látszik. Na de megnézzük, hogy ehhez hogy jössz te, mint néző, hogy kapcsolódsz te ehhez. És akkor most az a kérdés, hogy akkor ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan mit gondol? Milyen gondolatai vannak? Esetleg te inspiráltad erre, vagy az szeretetérzésre, vagy a múltban? Szóval lássuk, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak neki? Milyen gondolatai vannak? Úgy látom, hogy annak ellenére, hogy nagyon mély lelki kapcsolódást, köteléket érez veled szemben, nincs ezzel ő igazából kibékülve. A nehézségnek tekinti esetleg, ha van köztetek távolság, de ha eltérő a munkátok, vagy nagyon-nagyon különböző a hozzáállásotok, a munkához való hozzáállásotok, vagy a munkátok, akkor azt is gondolhatja, hogy az akadályozza a ti kettőtök kapcsolatát, de minden esetre ezt ő úgy gondolja, hogy ezek nem segítik, nem segítenek benneteket. Na és akkor nézzük itt a betegséget. A probléma ott van, hogy ő egy helyre teszi a pénzt, az anyagiakat, és azt a szenvedélyt, amit irántad érez, és megpróbálja azt, hogy dönt a kettő közül, megpróbálja azt, hogy egyik vagy másik nélkül élek, de itt megint csak azt tudom mondani, amit az előbb mondtam, hogy igazából az életünk anyagilag is, és lelkileg is, akkor van jól, ha szívből élünk. Ezért keresné mindenki azt a társát, akivel megélheti a szerelmet, mert valahol mindenki tudja a tudata mélyén, hogy az hozná el azt az állapotot, amikor minden jól működik, amikor minden olyan pont jókor van, pont jó helyen, pont azok történnek, amire szükség van. Tehát ilyen ezer apró kis csoda történik az életében, sorozatban, nem csak egy kis ideig. Ez akkor, és emögött csak ez van, hogy a valódi szeretetből élünk. De ha ez van mögötte, akkor ezt nem lehet fejjel eldönteni. Nem lehet akarással, mert ugye az, hogy én akarok valakit, az már megint csak a fejhez tartozik, és nem a szívhez. És amikor azt mondja valaki nekem, hogy nem tudom elengedni, mert szeretem, az is akarás. Az nem a szeretetről szól, hanem a fejről. És az jó lenne, hogyha így valahogy így össze tudnánk rakni, hogy a szív az máshol van. Az nem attól függ, hogy mit akarok. Hogy az elengedés, hogy el akarom engedni, nagyon sokszor ezt is lehet hallani, vagy ezt is hallom, hogy én el akarom engedni, akarom elengedni, és nem engedem meg magamnak, hogy szeressek. Nem engedem meg magamnak, hogy úgy szeressek valakit, amilyen, és úgy szeressem magamat, amilyen vagyok.
És itt mindig ez van, és itt is ez jön ki őnála is veled kapcsolatosan, hogy ő dönteni akar, hogy ő most az anyagiakat részesíti előnybe, vagy azt a mély szenvedélyt, ami irányodban benne van, nem fog neki menni. Pont emiatt, amit az előbb elmondtam. Na és akkor nézzük itt a katonatisztet, hogy milyen nehézség ez. Hát ez az. Pont ezt mondtam. Tehát, hogy ő akarja, tehát választja igazából a kincseket, az anyagiakat, de ott van, hogy nehézségként éli meg, hogy nem vagytok együtt, és a fejében meg állandóan azon gondolkodik, vagy abban reménykedik, hogy de jó lenne újra találkozni, de jó lenne így vagy úgy, vagy amúgy megélni ezt a találkozást, tehát hogy így ez amikor én akarok valamit, és akkor egyébként meg a fejem meg teljesen más csinál, mert ő másra van beállítva, és ez most egyértelműen itt kijön, tehát hogy ő a fejében, a tudatos fejében, a tudatos gondolataiban egyértelműen azt gondolja, hogy neki most fontosabb a munkája, neki most fontosabb a bármilyen más érték, ami érték neki, és a tudattalanja pedig minden pillanatban, mondjuk így, előhozza azt, hogy de hát én annyira szeretnék vele találkozni, és akkor ez a kettő így összeveszik, és emiatt van, hogy látszott ott az előbb is, hogy ő nincs kivékülve a világgal, nincs kivékülve magával. Na, megnézzük, hogy mit érez. Ez a szeretett személy mit érez a néző iránt. Lássuk, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, milyen érzések vannak benne. Hát biztos, hogy nagyon szeretné, hogy együtt legyetek, nagyon szeretné veled újra érezni azt a jót, azt az örömteli megélést, amit korábban veled megtapasztalt, de az is látszik, hogy a félelmek, a féltékenység, a szétválaszt benneteket, legalábbis ő benne. Lehetséges, hogy van itt az ő életében valaki más, aki ott van kettőtök között, aki a féltékenységet benne táplálja, vagy az is lehet, hogy ha nem nagyon vagytok együtt, vagy ha együtt is vagytok, akkor van benne egy ilyen féltékenység, hogy hát ha van neked valaki. Ismét elmondom, hogy a féltékenység az mindig birtoklásból ered. Az nem jó dolog. Annak nincsen, azt nem lehet semmilyen pozitívval magyarázni, mert a féltékenység az nem a szeretetből fakad. Semmi köze, sőt, ellentétes a féltékenység a szeretettel. Aki féltékeny, az nem szeret. Ha féltékenység van benned, a gondolataidban felmerül bármi, akkor nincs benned bizalom, nincs benned szeretet, akkor te nagyon messze vagy a valódi szeretettől, akkor neked az agyad működik. Úgyhogy inkább azt gondolom, hogy ezt érdemes átváltoztatni, mert hogy nem ezt tanítják nekünk, nem ezt tanuljuk meg gyerekként, nagyon is azt mutatják, vagy azt mutatták, hogy a féltékenység az hozzátartozik a szeretethez, de nem túl jó tanáraink voltak, nem túl jó mintát mutattak a múltban, mert ha jó lett volna, akkor most nem lennénk itt, és nem várnánk a csodát, és nem várnánk azt, hogy jól alakuljanak a dolgaink, mert amikor jót tanítanak nekünk, akkor abból sok jó dolog van. Hogyha tisztán és szeretetből kommunikálunk, akkor tisztán és szeretetből kommunikálnak velünk is. De ha féltékenyek vagyunk, akkor nem jó dolgok történnek velünk. Mert hogyha rosszat
és ez ugye, mint mondom, a féltékenység az nem a szép és jóhoz tartozó, tehát nem a szeretethez kapcsolódó, akkor nem tud jót behozni az életünkbe. És én javaslom elgondolkodni azon is, hogy mit jelent a szeretet. Mert hogy én úgy tapasztalom, hogy van az ego szeretet, és ezt éljük, az emberek nagy része az ego szeretetét élik meg, amit az elménk úgy gondol, hogy az a szeretet. De valójában a szívünk, amiről az első kérdésnél beszéltem, a szívünk tiszta szeretetét azt nagyon kevesen ismerjük. És jönnek a lehetőségek, hogy ezt megtapasztaljuk, de nem engedjük meg magunknak. És előjött eszembe például itt a szeretetről, hogy akkor, amikor emberek megkérdezik a ChatGPT-t, hogy mit lehet tudni erről, arról, amarról, személyekről, arról, hogy ez mit jelent egy esemény, akkor sem a szeretetről beszél, az se fog. A ChatGPT egy gép, ő nem tud szeretetről beszélni. Semmi köze nincs a szeretethez, mert a szeretet az Istenhez köthető. A ChatGPT meg pont az ellenkezőjéhez. Tehát, hogy ezt is javaslom, hogy átgondolni, hogy létrehozta a sátán a maga eszközeit arra, hogy az embereket hogyan juttassa az ő birodalmába. És ez a leghatékonyabb a mostani, minden idők leghatékonyabb eszköze a ChatGPT. Már voltak korábban van hatékony dolgai is, de ez most mindent ural. És amikor elfogadjuk az ő szavát feltételek nélkül, akkor lecseréltük Istent a ChatGPT-re. Ezt nagyon sok ilyennel találkoztam, és teljesen olyan érzésem van, mikor ezt mesélik, hogy nem vagyunk tisztában azzal, hogy mit teszünk. És én muszáj, hogy elmondjam, hogy ezt érzékelem, és zokogok belülről, amikor ezt látom, hogy az emberek nem tudják, hogy mit cselekszenek. Nagyon nem tudják. Ez a szegény sem tudja. Mert ő is a féltékenységével nem a szeretetét erősíti. Pedig csak annyi kellene, hogy megengedem, hogy szeressem magamat, szeressem a másikat. És amikor rám tör a féltékenység, akkor azt mondom, hogy ez nem a szeretethez tartozik, én a szeretetet választom, és csak ennyiről szól. És amikor kérdések és kétségek vannak bennem, akkor is csak azt kell mondani, hogy én a szeretetet választom, és a kétséget pedig elutasítom. Mert én úgy döntök, hogy nem adok helyet az életembe. De ez a személy is helyet ad az életében a kétségeknek. Jaj, nagyon nehéz energiája van, nagyon-nagyon nehéz ez, amit ő most megél és érzéseiben éli. Az özvegyasszonyra kérnék szépen. Elképzelhető, hogy idősebb vagy bölcsebb, vagy ő úgy gondolja, hogy te idősebb vagy érettebb személyiség vagy tőle, de minden esetre ez olyan szenvedéllyel, tűzzel éli meg ezt az érzést, azt, hogy nektek valami nagyon fontos dolgotok van egymással, és ő akarja. Amit az előbb mondtam, hogy a tudattalanjában van ez, vagy te elrejtve, és akar téged, és itt a probléma ezen van, az akaráson. És hiába van ott a szeretet is, hiába vagy te számára a legkívánatosabb személy, egyén, akiről ő
úgy gondolja, hogy te vagy a szívének a társa. Nem biztos, hogy ezt így valódi tiszta szeretettel tudja megélni és átadni. És nagyon rossz ez az energia, állandóan az van bennem, bocsánat, csak hogy jaj Istenem, tehát hogy ilyen kétségbeesett energiát érzek most itt tőle, az ő részéről, veled kapcsolatosan. Olyan, mint hogyha így lemondana rólad, de nem akar. Tehát, hogy így ez a kétségbeesett energia jön. Fú. A féltékenységre kérek szépen most. Aha, igen. Elképesztő érzései vannak, és na, mit mondok, hát állandóan itt jön a gondolat, és felül akarja írni, és nem számít. Tehát, hogy ő nem számít, hogy ő valójában milyen érzések vannak benne, mert mondom, folyamatosan ez jön, ez a kétségbeesett sóhaj, hogy ja Istenem, ezt hallom és érzékelem, és akkor jön az eszével, és jön az agyával, és mindent felülír, és mindent átír. Úgyhogy, amit az előbb mondtam, ez ugyanúgy, amikor így az egónk veszi át a mély lélek szerepét, vagy attól az irányítást, akkor ugyanaz, mint amit az előbb mondtam, hogy ezt le kell magunkban küzdeni. Nincsen küzdés nélkül semmi jó. Minden jóért meg kell küzdeni, mert csak nincsen magától jó. Tehát aki azt hiszi, az, hogy a jóért nem kell fizetni, az nagy tévedésben van. Azt legfeljebb az nem tudja ezt megérteni, aki nem hisz abban, hogy már előző inkarnációban valaki sokat tett azért, hogy most jól élhessen, vagy a lelki értelemben értem én ezt a jót, és nem az anyagi világban, mert az anyagi világ jóléte az nem egyenlő a lelki jóléttel, sőt eléggé ellentétes viszonyban vannak egymással. És itt ez a személy is ebben a dilemmában küzd, ebben van veled kapcsolatosan. Megnézzük, hogy hogyan alakul a következő időszak, néhány nap, egy hét. Nagyon-nagyon nehéz neki. Nagyon. A kérdés az, hogy mit lehet tudni, mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle? Annak ellenére, hogy megmarad a távolság, megmarad ez a küzdelmes távoltartás, vagy távolság köztetek, mégis valamiféle mély lelki átalakulás is megindulhat benne. Valamiféle makacs kitartás, de ez ilyen mélyről jövő, olyan mélyről, mint ahogy az előbb azt a sóhajt éreztem, hogy jaj Istenem, tehát, hogy olyan, mint hogyha ezeknek a sóhajnak és a kívánságnak a hatására elindulna benne valamiféle változás. Na ez az, igen, az, amikor elérünk a kétségbeesésünkkel a gödör aljára, és akkor úgy kérjük az Istent, hogy segítsen, hogy tiszta szívből megnyílva felé, és akkor tud beindulni ez a fajta nagy változás, amit itt látok. Tehát, hogy
annak ellenére, hogy a fizikai világban nem nagyon lesz látható változás a jelenlegihez képest, a mélyben elindulhatnak ezek a változások. Na és akkor megnézzük, hogy mi ez a bosszúság itt. Miért? Mert nem tudja, hogy mit akar, nem tudja, hogy mit akarjon, pontosabban véve, mert ott van benne a vágy. Vágyik erre, vágyik amarra, szeretne egy csomó mindent, fél attól, hogy mi lesz a következménye, fél a felelősségvállalástól, és leginkább erről van szó, fél a felelősségvállalástól. Ezért inkább úgy dönt, hogy akkor a jó dolgokat az életében azt inkább elveszti, azt arról lemond, önként is dalolva, de ő fél attól, hogy mi ennek a következménye. Na, de megnézem itt a hűséget. Mi az a kitartás? Azt látható, hogy nagy fájdalmat is él meg a következőkben is, a továbbiakban is. Talán pont azért, mert nem őszinte magával, mert nem az értékei, tehát hogy mi az érték számára, ezt nem szívből dönti el, hanem észből, agyból. És ez lesz az, ami miatt ő rosszul érzi magát továbbra is, és nem tud őszintén közeledni. De minden esetre nagyon rosszul érzi magát, nagyon rosszul élje meg a jelenlegi helyzetet. És talán tényleg sokan lesznek közülük, akik eljutnak oda, hogy tiszta szívből tudják azt mondani, hogy legyen meg, Uram, a te akaratod, és nem kérdezek, nem kételkedek benned, nem vagyok kíváncsi, hogy mi lesz, hogyan lesz, csak bízom benned. Mert ez az egyetlen esélyünk arra, hogy az örök élet a miénk legyen. Egyébként az enyészet a világ. Én köszönöm, hogy itt vagytok. Nagyon-nagyon nagy fájdalmat érzékelek tőlük. Nem tudom kivonni magam most a hatása alól, bocsánat, vagyis ettől a személytől, vagy ezektől, akiknek itt van az energiája, ők most nagyon padlón vannak. Nem tudok szebb vagy jobb, pozitívabb energiát közvetíteni, mert én magam is majdnem elsírom magam, folyamatosan küzdök ezzel, amit érzékelek felőle, tehát hogy így valószínűleg ő is, még az is lehet, hogy tényleg, hogy sír, vagy legalábbis belül a lelke biztosan kétségbe van esve, és nem tudja, hogy mit csináljon, de ebben az esetben neki muszáj eljutni oda, hogy határozottan elfogadja az égiek akaratát is. Ismét figyelmetekbe ajánlom, hogy az másik oldal, az ellentét oldal, aki az ellendrukker, aki azon drukkol, hogy mi ne jussunk Isten országába, az mindent megtesz, és mindig résen kell lennünk. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm, ha megírjátok a kommentben, hogy mi ment át nektek ebből az, hogy hogy itt ezt amilyen érzelmi vihart most megélek. Kíváncsi vagyok, hogy ebből valami átmegye. Hálás vagyok, hogyha megírjátok, mint ahogy bármilyen más emojiért, vagy bármilyen másért, amit így a kommentbe tesztek, a like-ért, a feliratkozásért. És a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és minden más információt, amire szükségetek lehet, vagy ha
szeretnétek, akkor az ott van. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!